Hogy is van? Gyertek már be. Hogy van a mondat? Büdösek vagytok? Elég volt a napozásból? Büdösek vagytok! Minden évben ugyanaz. Déjà vu. Vagy valami hasonló. Láb nélküli ló. Az is. Szia Brigucika. Köszönj te is Áginak. Nem, mert nem köszönt ő se nekem. És hogy nem köszöntelem, nem üzent semmi. Azért, mert túlságosan Vagy szeretem. este küldök neki, vagy 160 karaktert. Vagy 160, de nem biztos, hogy lesz annyi. Azt kell nekünk, azt kell elvinnünk, azt ott mi. Vagy az a másik, amit akkor mondunk, ha valami már pont ugyanúgy megtörtént egyszer? És mit mondunk, amikor valaki köhög? Dögölj meg. Kurva anyád! Kurva anyád! Kurva anyád, Erik! Esküszöm, spontán beszaladtam a videófelvétel kedvéért. Aha. 10 perccel később. Hello. Denis a komisz. Denis a komisz. 1, 2, 3. És elsőre. Hát nagyjából megcsináltuk. Figyelj meg, kicsit gyorsítunk a Akkor pityú basz meg. Visszatereljen. Gyakorlat véget. De olyan Renault MG-nál faragott a faragója. Nekem kiválva vannak. Egy Renault van, meg egy rakásfőtől mindenféle fajta. Ilyen erős, csillogó, erős, magnetus, mindenféle. Hello, anyu! Hello! No. Ki más? Senki más! Senki más! Senki más! Nem szorít így! Főznést van. Meg ivás. Meg főzés. Meg bottörés. Meg tőzrakás. Benne Robert vagyok. Pont a fénysodat. Ma rostos szalonnalét csinálunk. Olyan bőr. Rostos szalonnalé bográcson, nézd meg! Azért, mert azt jót A kórosok füst van itt, azt nem lehet kamerázni. Ilyen már volt tavaly is. De az nem ilyen volt. De hogy nem? Azt engem veszel kajakra? Nem. Jó. Akkor jó. Mindenkit veszek. És elküldjük Áginak? Is. Este küldjük neki esmet. Jól van. Meg fogod kapni. A távollátó készülék az olyan, mint a nagyasztaló készülék, Rossz, csak látásban. igen. Meg Brian Adams a fia, vagy Stingnek a fia, Brian Adams a fia. Együtt járnak iskolába. Többször lettek valaki. A Figi is elmegy a végén. Mondja, hogy szerezzen jegyet. Sting? De nem lehet, és mondja, hogy rossz, igen. Megérengetett, és rossz, igen. Megkapod a jegyet. Rossz, igen. Megkapod a jegyet. A szalonnabőrrel mi legyen, azt vegyük ki még most mielőtt bármi? Nem, hagyjad benne, az Ne nézd rá! Maradjon benne. Azt is csak nekem És tört. akkor valaki meg kipeszálva csinálja. Várjál egy kicsit, Brigucika. Kipróbáltak valamit?
Mit? Várj. Viszont ebből én próbálom cserélni. Nem jó, nem. Most észre, most kezd az éjfélén menni. Nem jó, mert... Napfény, milyen kicsi néz ki. Egyébként maradok ennél, és egészségünk 5 millió elektron volt. Nem mint szó, ügyény, nyomjad lefele. Nyomjad. Ezt úgy mondta egy pajtásom egy szilveszteri bulin, nem szagolni, inni. Egy rendkívül büdös, rendkívül rossz valami, nem tudom mit. Az mi? A liszt? Most egy világos barna rántást készítünk. A szalonnára. A csomagban, tehát többször tisztázzuk. Akik akármilyen volt az üveg, így nézték, hogy benne van. És nem értettem. És aztán megértették velem, hogy így szokták. Ez örök emlék marad minden időkre. Na, érted? Na szóval, péntek reggel van. Robinak volt egy kérése még ezelőtt, hogy valamelyik reggel vagy keltsük föl, hogy lássa, milyen amikor föl kell a napszakmácsekén. A többiről meglátjátok. Indulunk. Szép jó reggelt kívánunk, Robi. Emlékszel, hogy mondtál, hogy egyszer fel akarsz kelni korán, hogy megnézd, hogy mi van? Ma van a napja. Na még egyszer. Még egyszer megszól, azt kitérem a nyelvre. Király vagy! Király vagy! Van még sor, ki voltam? Nem mindjárt Bandi alsó egy. Azért Bandi, mert ő tudja tovább. A rohadt kenusok ott mennek a háttérbe, bepofátlankodtak a képbe. Arra jobban szeret a labda venni. Nézd meg a következő kenővel. Ugye elkészített. Rohadt aljas kenusok. El fogtok süllyedni, úgyis jön egy vihar. Nézzétek már, Robi. Robi. Nem. És az álmaid valóra váltak. Ezt semmit nem kellett tennie. Ezt már szeretem. Most úgy jártam, mint Robi tegnap. Robi! Mi van? Aha. Ott mi?